Hát ugyanott meg akart előzni, ahol te. Csak ő nem tudott megállni, szóval ő ment egyenesen utána. Én ugye nem tudtam, mert én te utánad ugye be tudtam fordulni. Hogy sikerült. Ő hozzá nem tudtam befordulni, úgyhogy én is mentem keresztül a siká, vagy keresztül kellett vágnom, úgyhogy kapásból kaptam a 3 másodpercet. Jó, nem sok vizet zavar, de... Legalább a lélek jelenléted amúgy ott volt. Mert az mentett, mert akkor különben törik a szárnyad. Hát ha ráfordulok, akkor tud. Na jó, most A végén kaptam egy drive-thru-t a VSC miatt. aztán Jönnek ki vagy megyek be a boxba, jönnek ki a szerelők, nem az meg. Ja, azt láttam. Cseréltek kereket, de mindegy, hagyjuk. Az a baj, Jó, az jó, az a baj, hogy annál a Virtual Safety Car-nál szerintem, ha egyből jössz be, ugyanez lesz. Az a baj, hogy ott meg kell várnod egy kört, hogy kiírja bazd meg, hogy drive-thru-t kaptál, és gyere be a boxba 2 körön.